Sziasztok srácok, meg folytatjuk a Stack-et a kő 142. részével. Anyád, úgyhogy a 142. rész. Lassan 200. Lassan egy éves is atóla. 10 nap múlva egy éves is atóla, amikor vagyis, ja, amikor felveszem a szolidót, amikor látni fogjátok, akkor szerintem csak egy pár nap lesz hátra. Pontosabb egy hét kb. 15, hát 5 nap múlva 5 egy éves is atóla. El sem hiszem. Azt a rattaget, bazzom. Bocsánat, közben unatkozok. Köszönöm szépen, elindult a meccs. Már megint ez a szar. Most az múlt héten csak 2 tanult látott, mert jöttek Bedvász 3 nap után. És ja. Jövő héten is 9 videó lesz, viszont 2 új játék. Ezt most játék most nem lesz, mert jönnek új játékok és kell a hely. Majd nem lesz valószínűleg, mert eléggé nem tudok angolul is mondani, interjúnál baszom el. Azt, hogy 8 futamot tudnánk túlélni az első csapatban, azt, hogy átennenek másik csapatban minket. Szóval maradunk így. Szóval majd nem lesz panfóbia se szerintem. Ahogy lesz, talán nézzük majd, de azt max utolsó adapként. Most kisebb játékot letöltjük, ami is nem foglal sokat, és ja. Amúgy is kell videózni, bele gondolok rá. De szerencsére nem kell olyan sűrűn videózom, mint eddig. Majd már is nyári szünet közepe van, de nem sokkal szeptembertől megint visszatérünk a régi kerékpárlásba, vagy megint hétköznap kell, csütörtökönként kell felvenni 150 videót, jövő héten. Most legalább minden héten legalább. Hát... valószínűleg Among Us-ra kezdünk. Az első új játékban meg 60 second esetleg. De lehet, hogy felesleges, úgyse nézem meg senkit, de azért megnézem. De már azt is ellopták a killemet szerintem.
Igazság szerint World of Tanks már kicsit unom. Abban a szempontból már 150 ész alatt azért el vagyok, és szerintem megvárjuk a 200-at. Az jó, a ház mögött szerintem nem fogsz látni semmit, de oké. Okay. Akkor nem azt kérem, 2 ki lehetett volna amúgy. Ennyi is volt, az milyen kb. Lehetett 6 perc. És nem hát azért van. 142. rész. Szép. Tetszett, iratkozzatok fel, nyomtak le egy jót, és iratkozzatok fel. Minecraft is már elkészültem, úgy múlt héten, most ezen héten ez 2. Láttátok, nem tudom. Szóval találkozunk a következő videóban. Sziasztok!